Ez az elektronikus értékesítési rendszernek a rövidítése. A cégen belül csak állami veteránnak hívjuk. Arról szólt, hogy szerette volna a kormányzat digitalizálni a cégek adós eljárásait. Ezek már akkor is működtek, csak teljesen offline folyamatot kell elképzelni, ezt szerették volna digitalizálni. A felszámoló biztosok által értékesítendő vagyontárgyaknak alkottuk meg azt a platformját, aminek az egyik oldala egy adminláb, felszámolók tudják használni a rendszert, és oda feltölteni, letölteni adatokat, és ott kezelik gyakorlatilag az ügyviteli részét ezeknek az értékesítéseknek, és van ennek egy publikus felülete, ahol pedig ugye akár te, akár én, vagy bárki tud ugye a törvényi szabályozásnak megfelelően ajánlatot adni, illetve licitálni. Magyarul tulajdonképpen egy elkereskedelmi rendszerről beszélünk a nap végén, azzal a nagy különbséggel, hogy ez nem egy Euronix, ahol ugye magáncégek kereskedelmi tevékenységét visszük ugye online irányba, hanem itt a háttérben nagyon komoly szabályozó hatóságok, nagyon komoly törvények, kormányrendeletek szabályozzák a működést. Az EIR-ről tudni kell, hogy ez a Virgo-nak az egyik legrégebbi projektje, és kb. Megkerülhetetlen a Virgo-ban, szóval minden Java fejlesztő, és valószínűleg minden frontendes valamilyen úton, módon már kapcsolatba került az EIR-rel is. Nincs ötletem. Se olyan végveszélybe jutott eszembe, de nem láttam a filmet, tehát hogy innentől kezdve nem mondanám, hogy jó ötlet. Hát az biztos, hogy valami Tarbélától választanék valamit, mert ez egyik leghosszabb projektünk. Fogalmam nem volt, hogy azt hogy fogjuk megcsinálni, különös tekintettel arra, hogy volt rá egy ilyen alig több mint 3 hónapos határidő. A rendszer pedig egy elég komplex rendszernek tűnt. Nyilván, ahogy ott ki volt fejtve, nem tűnt annak, de hát ugye mi mögé tudunk látni ezeknek a funkcióknak, és pontosan tudtuk, hogy ennek mi lehet a vége, egy hatalmas nagy bukó. Tudtam, hogy fontos a cégnek, fontos az első állami projekt, tényleg voltak azért szerethető dolgok ebben, és a kihívás az igazából nem áll távol a Virgótól. Tehát az, hogy nekünk projektről projektre újabb doméneket kell megtanulnunk, ez igazából motivál minket. A product ownereket is, a fejlesztőket is. Ez a projekt egy zöldmezős projekt volt, tehát nulláról kellett az elején elindítani, ami azt jelenti, hogy mi választhattunk technológiát. Annyi volt a kérés talán, hogy Jávában legyen, mert az egy enterprise szinten is elfogadott technológia. Ugye Matek az elég makacs dolog, tehát az kiadta magát, hogy egy csapattal ez nem fog menni, tehát biztosan 2 csapatot kell mozgatnunk, és az is látszott, hogy azért egy ilyen 3 hónap alatt egy ekkora szkópot lehozni azért elég erős kihívás lesz. Az elején eléggé nagy volt a hajtás. Ez annyiban nyilvánult meg, hogy rövid idő alatt kellett megcsinálni, ezért mi egy kicsit többet dolgoztunk, mint amennyit szoktunk. Igazándiból mi ezt önként vállaltuk, mert szerettük a projektet. Szeniorokból válogattam csapatot, volt egy budapesti csapat és egy pécsi csapattal dolgoztunk. Ez 10 évvel ezelőtt az a remote munka még elég különlegesnek számított. Monitoron keresztül nézegetjük a kollégákat, akik ugye 300 kilométerre vannak tőlünk. Ez akkor vicces volt, igen. Ma már nem egy nagy dolog. Az agilitás azt gondolom nem arról szól, hogy a szokványos eszközöket és a nagykönyvet csináljuk, hanem hogy tényleg alkalmazkodunk ahhoz, ami elénk került. És a modern frontend technológia az igazából így került be a képbe, akkor a Vue.js nevű technológiát választottuk, ami piaci környezetben már elterjedt volt, de állami szektorban szerintem ez volt az első modern frontendes technológia. Viszont a csapat ezzel szeretett volna dolgozni. Tehát ez adta meg igazából azt a fajta cukorkát, amivel tudták, hogy nehezebb lesz ez az út, a végeredmény sokkal jobb lesz, és sokkal büszkébbek lehetnek a munkájukra. És szerintem ez a fajta közös összefogás, hogy közösen raktuk ki, hogy milyen lépéseket tudunk tenni erre a elég nagy kockázatnak, ugye, hogy nem érünk oda határidőre a kezelésére, ez összekovácsolta a csapatot és adott egy nagy motivációt. Itt elindultunk nulláról, és a végén kész kellett lenni. És nem voltak közben visszajelzések, hogy akkor amit csinálunk, az jó vagy nem jó, hanem folyamatosan készült a funkció, és egyből már következő nap ment gyártás, és a végén összeállt valami, és az lett, amit szerettek volna. De szerencsére ez a projektet sikerült ilyen december 20-a magasságában lezárnunk, és az élesítés szilveszter éjszakáján igazából egy kapcsolót kellett bekapcsolnunk, hogy beengedjük az éles forgalmat a kész szájtra, amire már várt. Amikor elkészültünk, akkor egy egész éjszakás etap volt, amíg az egészet felújítottuk, tehát hogy az éles rendszerbe is kikerüljön ez, és persze rettegtünk attól, hogy mi lesz, működni fog-e vagy nem. Szerencsére minden működött, jól csináltuk.
arról sem vagyok meggyőződve, hogy amikor elindítottuk a projektet, akkor ők azzal tisztában voltak, hogy mi ebben majdnem belehaltunk. de hát ez igazából nem is tartozik ilyen szempontból az ügyfélre, de az biztos, hogy a Virgo minden tudására, kompetenciájára, nagyon jó vezetői skillekre volt szükség, hogy ilyen feszes tempóban tudjunk eredményt elérni. Nem. Én soha nem licitáltam, nem tudom, szabad-e egyáltalán nekem licitálni. Az elején még nem. A bírói oldalon már licitáltam, és sikerült egyszer belefutnom egy félgarázsba. Figyeltem rá, hogy a tulajdoni hányad alapján az csak egy félgarást jelent, úgyhogy van egy félgarázsom. Én nem vagyok az a vásárlós típus. Gödröt például ritkán veszek. Az a weblap nem nekem szól még. Egy elég szakértő csapattal találtuk szembe magunkat, és még IT-ban is volt ott egy olyan kolléganő a részükről, akivel a Krisztián nagyon jó egy nyelvet tudott beszélni. Én nem vagyok túl jól elektromos eszközökkel való gyors rajzolásban, úgyhogy visszatértünk az A3-as papírhoz, színes filctolhoz, és ott rajzoltunk olyan eszközökkel, amit ők is megértettek. Tök jó egyébként a kapcsolatunk az ügyféllel, könnyedén tudunk vele tárgyalni, e-mailben szoktunk általában, jól működik a dolog. Ha valamilyen probléma felmerül, fel tudom hívni az ügyfelet, nincs bennem feszültség, nem kell stratégiákat képviselnem, olyan az ügyfél kapcsolat, hogy lehetőségem van elmondani neki, hogy mi történt, ezt a 3 utat tudom felajánlani, hogy hogyan tudjuk megoldani a problémát, és az ügyféllel közösen tudunk dönteni, hogy melyik irányba megyünk. A legnagyobb sikere az, hogy már 10 éve fut, és úgy tűnik, hogy futni is fog tovább, tehát nem akar meghalni. Én úgy gondolom, hogy most annyira jó az architektúra, hogy a jéghátán is megél. Ez a legkülönlegesebb nekem ebben a dologban, hogy tulajdonképpen évről évre megértik azt, hogy egy szoftvert, ha egyszer legyártottak, az magától nem marad értékálló, és nem marad ugyanolyan, és azt gondolom, hogy ezt eddig az összes partner, akivel dolgoztunk ezen a rendszeren, megrendelői oldalon értem, ezt értik és látják, úgyhogy azóta is ezen dolgozunk, és szerintem nagy sikerrel. Nagyon jó érzés, amikor elmegyek, állami területen találkozunk, bizonyos projektek mentén mondjuk a NISZ-ben itt-ott, és az EIR-nek az admin felületét hozzák fel, hogy látjátok, így is lehet admin felületet írni, ami segíti a munkát. Ez egy nagyon nagy büszkeséggel tölt el minket, szóval vigyázzunk rá, és reméljük, hogy még sokáig szapportálhatjuk.